Vármegyei kerékpáros versenyek döntőjére várták kedden a legjobbakat, hogy ügyességükről és kresztudásukból bizonyíthassanak. Korábban minden vármegyei rendőrkapitányságon megrendezték a városi és területi döntőket, onnan a legkiemelkedőbbek jutottak be a döntőbe. 24 alsós és 24 felsős mérte össze tudását az István Király Általános Iskolában. Nagyon-nagyon öröm számunkra, hogy évről évre töretlen lelkesedéssel és elszántsággal ilyen sokan vesznek részt ezen a versenyen. Biztos vagyok benne, hogy a jelenlévő gyerekek számára egyaránt fontos a biztonságos közlekedés, valamint a kressz szabályainak a betartása. Úgyhogy mindenképpen örülünk, hogy újra vendégül láthatjuk őket. A szakemberek szerint minél fiatalabb korban tanulják meg a szabályokat a gyerekek, annál biztosabban és biztonságosabban tudnak közlekedni. A most rendezett versenyek is ezt a célt szolgálják. Az egyik ilyen megmérettetésben az alsósok versengtek a kisiskolások közlekedési kupájáért. Ezt még elődöm indította útjára 28 évvel ezelőtt, és amikor ő meghalt, a Barkóczi József, biztos sokan emlékeznek rá, az ő tiszteletére egy vándorkupát indítottunk útjára, a Barkóczi József vándorkupát. Ezt, amelyik iskola megnyeri, akkor egy évig kiállíthatja az iskolában, és ha egymás után háromszor valamelyik iskola megnyeri, akkor végleg az övéké lesz. Most a Vértes Bogláriak már az elmúlt két évben megnyerték, ha most is ők nyerik, akkor végleg elvihetik ezt a kupát. A Kia Mester kétkeréken versenyben a 2012 és 14 között született tanulók versengtek. A legjobbak a Magyar Autóklub országos döntőjén is részt vehetnek Budapesten. Az ott győztes gyerekek pedig a nemzetközi versenyre is tovább jutnak. A kerékpáros iskola kupa verseny résztvevői szintén országos döntőbe jutnak, oda a vármegyei döntőn első helyezett lány és fiú jut tovább.